Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szeberényi András vagyok, a Budapesti Metropolitan Egyetem főiskolai tanára és a marketing tanszék vezetője. Nagyjából 15 éve foglalkozom fenntarthatósági kutatásokkal, ezen belül pedig 5 éve vizsgálom kifejezetten a klímaszorongásnak a különböző tüneteit. Ez idő alatt már sikerült több kutatást is végeznem, amelyek az X, Y, Z és alfa generációhoz tartozó csoportokat különböző tünetegyüttesek mentén vizsgálják. Ezért is választottam az előadásom címének a klímaváltozás következtében kialakult pszichológiai tünetek megértését, illetve azért is, mert úgy gondolom, hogy ez a téma most különösen trendinek számít. Amikor klímaváltozásról beszélünk, a legtöbben még mindig elsősorban hőhullámokra, asszályokra, árvizekre, erdőtüzekre vagy éppen gazdasági károkra gondolnak. Ezek valóban nagyon lényeges következmények, de közben egyre világosabban látszik, hogy a klímaválságnak komoly lelki oldala is van. Nem csak a természetet alakítja át, hanem azt is, ahogyan az emberek a jövőről, a biztonságról, a saját felelősségükről és a mindennapi életükről gondolkodnak. A mai előadásban azt szeretném megmutatni, hogy ezek a pszichológiai reakciók miért fontosak, hogyan jelennek meg, és miért nem szabad őket félváról venni. Kiindulásként fontos rögzíteni, hogy a klímaválság nem csupán ökológiai kérdés, hanem mentálhigiéniához kapcsolódó kérdés is. Több globális méretű kutatás készült már, amelyek az emberek mentális egészségügyi állapotával foglalkoznak. Az egyik ilyen, amit 2022-ben az Éghajlatváltozási Kormányközi Testület végzett, és amelyből kiderült, hogy közel 1 milliárd ember él valamilyen mentális egészségügyi problémával, amit a klímaváltozás csak tovább súlyosbít. Egy másik kutatás során, amit az Egészségügyi Világszervezet készített, szintén 2022-ben feltárta, hogy a kutatásban résztvevő 95 ország közül csak 9 építette be a mentális egészségügyi és pszichoszociális támogatást a saját klímastratégiájába. Ez azt jelenti, hogy miközben egyre többen érzik a klímaváltozás pszichológiai terhét, az intézményi reakció még mindig igencsak korlátozott. Ez különösen problematikus, mert a klímaváltozás nem egy távoli, feltételes veszély többé. Már most is számos fizikai és mentális tünettel küzdködünk, amik folyamatosan jelen vannak az életünkben. A kérdés tehát már nem az, hogy van-e pszichológiai következménye a klímaváltozásnak, hanem az, hogy ezt mennyire értjük meg időben, és mennyire tudunk rá reagálni. Bizonyára lesznek olyanok, akik eddig a pontig egyáltalán nem, vagy csak nagyon keveset hallottak a klímaszorongásról. A következő lépés ezért az, hogy próbáljuk megérteni magát a fogalmat. Sok kutató sokféleképpen próbálta már megközelíteni a klímaszorongás jelentéstartalmát, de úgy gondolom, hogy René Lutzmann meghatározása fedi le leginkább azt a komplex állapotot, amikor úgy fogalmazott, hogy a klímaszorongás egy olyan pszichológiai állapot, amelyet az egyén vagy a társadalom érez, amikor aggódik vagy szorong a globális éghajlatváltozás és annak potenciális hatásai miatt. Ez a definíció szerintem azért jó, mert egyszerre egyéni és társadalmi szinten is értelmezhető. A klímaszorongás tehát nem egyszerűen annyi, hogy valaki hall valami rosszat a hírekben, és ettől kicsit rossz kedvű lesz. Ennél mélyebb és tartósabb reakcióról van szó, ami egy idő után folyamatossá válik az embereknek az elméjében. Benne van a bizonytalanság érzése, a jövőtől való félelem, a kontroll elvesztése, az a gondolat, hogy hiába látjuk a problémát, nem biztos, hogy képesek vagyunk változtatni rajta. Ugyanakkor fontos hangsúlyozni, hogy ez önmagában még nem klinikai betegség. Inkább egy pszichológiai válasz egy olyan globális válsághelyzetre, amelyet az ember egyszerre valósnak, nagynak és nehezen kezelhetőnek érzékel. A tudományos és a szakmai konferenciákon többször kaptam már meg kérdésként, hogy a klímaszorongás most egy tényleges probléma, vagy csak egyfajta ökohiszti jelenségről van szó, ami olyan embereket érint, akik leginkább szeretik valamilyen formában a feltűnősködést. Szerintem ez egy érdekes kérdés, de egyben érzékeny kérdésnek is tekinthető, és pont ezt szerettem volna szemléltetni az itt látható érvekkel, mivel viszonylag jól elhatárolható a két nézőpont egymástól. Az egyik szerint a klímaszorongás bizonyos esetekben túlzó, általánosított vagy felerősített reakció, amiben kulcsfontosságú szerepet játszhat a közösségi média, a szenzációhajhászírek, a folyamatos negatív üzenetáradat, és az is, hogy egyesek ezt inkább generációs érzékenységnek kezdték el értelmezni, különösen hárítva a felelősséget a Z-generáció tagjaira. Egyébként a Z-generációba tartoznak azok, akik 1994 és 2010 között születtek.
Ez az álláspont tehát részben úgy tekint a jelenségre, mint egy hangulati vagy kulturális túlreagálásra. A másik oldal viszont azt hangsúlyozza, hogy a klímaszorongás nagyon is valós probléma, mert mérhető pszichológiai tünetei vannak. Kutatások mutatják, hogy különösen a fiatalabb generációk körében a környezeti válsággal kapcsolatos aggodalmak tartós érzelmi terhelést okozhatnak. És ami talán a legfontosabb, a félelem nem egy kitalált légből kapott dologra irányul, hanem egy valós, már most is zajló globális problémára. Azt gondolom, hogy a kettő között nem érdemes leegyszerűsítő módon választani, ugyanis előfordulhatnak eltúlzott reakciók, de maga a jelenség ettől még ugyanúgy valós lesz. A klímaszorongás jelentését már értjük, viszont az itt látható klímaérzelmi skála tovább árnyalja ezt az állapotot. Igazából ez a 9 szintből álló skála arra hívja fel a figyelmet, hogy a klímaváltozáshoz kapcsolódó érzelmek nem egyetlen érzésből sűrűsödnek össze, mivel itt nem csak félelemről vagy szorongásról beszélhetünk. A klímaérzelmi skálán olyan fogalmak jelennek meg, mint az UTRA, ami egy túlságosan pozitív érzésvilágot hordoz magában a Föld iránt, szinte már imádati formaként magasztalják az érintettek a Földet és a környezetet. A szolifília szintén még pozitív irányú érzelem, ami már ugyan nem túlzó, de nagyfokú szeretetet foglal magában a Föld iránt. A negatív érzelmek igazából a szolasztálgia szintjén kezdődnek, ahol már inkább negatív érzéseket váltanak ki az egyénekből a különböző környezeti változások. A klímaszorongáson túlmenően szerepel még az ökoparalízis, ami már egyfajta bénultság érzését kelti az érintettekben, mivel képtelenek jól lereagálni az éghajlati vagy ökológiai változásokat. Az ökobűntudat egy érdekes jelenség, mivel leginkább akkor jelentkezik, ha valakit megszégyenítenek, amiért nem tiszteli a környezetet, vagy nem veszi ki a részét a környezetvédelemből. Például nem tömegközlekedéssel jár, hanem autóval, nem ökotermékeket vásárol, nem gyűjti szelektíven a szemetet, műanyag palackokat használ üveg helyett, nem takarékoskodik az energiával, és még sok további hasonló példát lehetne erre mondani. Az ökogyász egy veszélyes érzelmi tünet, mivel az érintettek pontosan ugyanazt a veszteségérzetet érzik a környezeti pusztulás hatásai miatt, mint amikor valakinek meghal egy közeli hozzátartozója. Ez később akár depresszióhoz, vagy rosszabb esetben környezeti poszttraumás stressz szindrómához vezethet, ami egy traumatikus, nehezen helyreállítható elmeállapotot okoz az egyéneknél. Így már talán jobban érthető, hogy a környezeti válságra adott emberi reakciók sokkal összetettebbek, mint azt elsőre gondoltuk volna. Van, aki bűntudatot érez, mert úgy gondolja, nem tesz eleget. Van, aki gyászt él át, mert veszteségként éli meg a természet pusztulását, a tájak eltűnését vagy a megszokott évszakok átalakulását. Másokban éppen az erős kötődés és szeretet ébreszt nagyobb felelősségérzetet. Vagyis a klímaváltozás nem csak félelmet, hanem szégyent, veszteségérzést, szeretetet, reményt, vagy akár erkölcsi nyomást is kiválthat. Egy másik érdekes és a témához is jól kapcsolódó pszichológiai mechanizmus a morális önengedélyezés. Lényegében ez azt jelenti, hogy ha valaki korábban tett valami olyat, amit erkölcsösnek vagy helyesnek tart, akkor később könnyebben felmenti magát egy kevésbé következetes, rossz viselkedési forma alól. Ha például valaki szelektíven gyűjti a hulladékot, vászontáskát használ, kevesebb húst eszik, vagy elektromos autóval jár, könnyen kialakulhat benne az az érzés, hogy most már elég sok jó dolgot tettem, ezért később kevésbé érzi azt problémásnak, például, hogyha repülővel megy valahova, a túlzott fogyasztásnak esik áldozatul, vagy éppen gyakran rendel online valamit. Ez a jelenség azért fontos a klímaváltozás pszichológiájában, mert rámutat arra, hogy az emberek nem mindig következetesen viselkednek. Sokszor nem tudáshiányról van szó, hanem önigazolásról. Ez a lelki mechanizmus részben csökkentheti a bűntudatot, rövid távon megkönnyebbülést ad, de közben akadályozhatja a ténylegesen fenntartható viselkedést. Ebből tehát azt tanuljuk, hogy attól, hogy valaki környezettudatosnak tartja magát, még nem biztos, hogy minden döntése valóban következetes lesz. És ez nem feltétlenül rossz indulat, hanem gyakran egyfajta pszichológiai önvédelem. Itt ezen a szlájdon láthatunk néhány további érzelmet és körülményt is, ami valamilyen formában kapcsolódik a klímaváltozásnak a befolyásoló tényezőihez. Az előzőekben már megértettük, hogy a klímaváltozás nem egyetlen, elkülönült lelki reakciót vált ki, hanem sok más társadalmi és személyes tényezővel is együtt hathat. Ezen az ábrán egyaránt megjelennek pozitív és negatív érzelmi fogalmak.
Ha kicsit visszaemlékszünk a Covid pandémia időszakára, akkor még talán valamennyire előttünk van az a kép, hogy milyen volt otthon bezárva lenni hónapokig, és félni a megfertőződéstől. Erre az időszakra több kutatás is már készült azóta, többek között a Harvard Egyetem, az MIT és az Oxford Egyetem részéről, amelyek azzal foglalkoztak, hogy a Covid időszak hogyan erősítette fel a már meglévő klímaszorongási tüneteket az érintettek esetében. A Harvard kutatásból például kiderült, hogy a 18-25 év közötti amerikai nők sokkal érzékenyebbek a klímaváltozásra, így ők már eleve több szorongáshoz kapcsolódó tünettel küzdöttek, amiket a COVID-19 pandémia csak tovább erősített. A megkérdezett nők 20%-a esetében klímaszorongás volt a kezdeti érzelmi tünet, ami nagyjából 1 év alatt átalakult ökoparalízissé vagy poszttraumás stresszé. További 6% esetében drasztikus romlás volt észlelhető, ami klímadű formájában mutatkozott meg, vagy valamilyen intenzív frusztráció formájában. Itt egyébként megjegyzendő, hogy ezek az érzelmek vegyültek a vírus miatti és a környezetváltozás miatti okokkal. A Fudan Egyetem 2024-es kutatása viszont pont azt mutatta be, hogy a lezárásoknak köszönhetően a kínai nagyvárosok légszennyezettségének mértéke hirtelen elkezdett javulni, ami viszont pozitív érzelmeket váltott ki az emberekből. A Covid pandémiának 1 év alatt sikerült elérnie azt, amit előtte Kína már 50 éve nem tudott megoldani. Ebben az értelemben tehát a klímaváltozásra adott érzelmi reakciók nem kizárólag csak negatívak lehetnek. Igen, jelen van a félelem, a tehetetlenség és a szorongás, de közben megjelent az érdeklődés, a remény és az elköteleződés érzelem együttese is. Ez azért lényeges, mert a cél nem az, hogy minden negatív érzelmet eltüntessünk, hanem az, hogy ezek ne bénultsághoz, hanem lehetőleg tudatosabb reagáláshoz vezessenek. A trauma dinamikáját bemutató ábra arra világít el röviden, hogy a tehetetlenség érzése időben is változik. Vannak helyzetek, amikor egy súlyos esemény hirtelen tör be az ember életébe, és azonnali sokkot, félelmet vagy gyászt okoz. Máskor pedig a tehetetlenség érzése lassabban alakul ki, ahogy az ember egyre inkább azt érzi, hogy a romló helyzet fölött már nem nagyon van valódi kontrollja. Ez a dinamika különösen fontos a klímaváltozás esetében, mert itt gyakran egyszerre van jelen a hirtelen sok és az elhúzódó bizonytalanság. Az ember nem csak egy-egy eseményt él meg, hanem azt is látja, hogy valami fokozatosan egyre romlik körülötte, és közben érzi, hogy nincs valódi beleszólása vagy ráhatása a dolgokra. Az előadás összefoglalásaként 3 világos üzenetet fogalmaznék meg. Az első, hogy a klímaváltozás elleni küzdelem ma már nem csak a víz- és légszennyezésről, az erdőirtásról vagy a szélsőséges időjárásról szól. Pszichológiai, fizikai és mentális tüneteket is okoz a különböző generációk életében. Ez pedig azt jelenti, hogy a klímaváltozást nem lehet kizárólag műszaki vagy környezetpolitikai problémákként kezelni. A lelki oldalt is komolyan kell venni. A második, hogy minden lehetőséget meg kell ragadni a szükséges változások elindítása érdekében, akár programokról, pályázatokról, támogatásokról, vagy oktatási és közösségi kezdeményezésekről van szó, mind nagyon fontosak lehetnek ebben az értelemben is. De az talán még lényegesebb, hogy ha valóban segíteni akarunk a környezeti problémákon, akkor közben a mentális tüneteket is mérsékelni kell. Mert ha az emberek tartósan tehetetlenek, kimerültnek vagy közönyösnek érzik magukat, akkor sajnos cselekvésre is sokkal nehezebb lesz őket rábírni. Zárásként szeretném hangsúlyozni, hogy a klímaváltozás pszichológiai következményei nem egy kitalált, divatszerű és még inkább nem elhanyagolható jelenségek. Lehet vitatkozni azon, hogy kinél milyen erősen jelennek meg, lehet arról beszélni, hogy a média mennyire erősíti fel ezeket az érzéseket, de attól még a jelenség nagyon is valós. És minél előbb értjük meg, annál nagyobb esélyünk van arra, hogy ne bénultságot, hanem tudatosabb alkalmazkodást és konkrét cselekvési vágyat mozdítsunk elő az emberekben. A klímaváltozás elleni fellépés tehát nem csak technológiai vagy gazdasági feladat lesz, hanem emberi és mentális kérdéseket is felvet. Ha ezt komolyan vesszük, akkor a környezetre is vigyázni tudunk, és a mentális egészségünket is erősíteni tudjuk. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet!